Kárpátai Magyar Turisztikai Tanács a 2019-es évben sikeres évet zárt. Ez annak köszönhető, hogy sikerült megszerveznünk minden olyan programot, amelyet beterveztünk. A magyar országi támogatásoknak köszönhetően új programokat is tudtunk indítani. Ilyen a Kárpátai Magyar Turisztikai Tanács által indított 10 kárpátai gasztrofesztiválnak a megszervezésébe való bekapcsolódás, amely a Magyar Turisztikai Ügynökségnek a segítségével jöhetett létre. Voltak olyan programjaink, amelyeket úgy gondoltuk, hogy mivel nagy népszerűségnek örventek, ezért a 2019-es évben is meg kell szervezni. Az egyik ilyen volt a Magyar Konyha Hete, ez egy gasztronómiai rendezvény, amelyben több mint 30 kárpátaljai vendéglátó egység tudott bekapcsolódni. A turizmus tekintetében a Kárpátalján hál' Istennek sikerült előrelépnünk, abból a szempontból, hogy egyre több olyan turistacsoportot sikerült Kárpátaljára elcsalogatni, amelyek ez idáig nem jöttek, vagyis turisztikai irodák által szervezett csoportok is megjelentek újra Kárpátalján, hisz 2014-es események után már nem jöttek, nem mertek jönni Ukrajnában. Hál' Istennek ez a félsz már aláfagyott, és egyre több utazási iroda el tud indítani csoportoknak a kirándulását Kárpátaljára. A Kárpátaljai Magyar Turisztikai Tanács fontosnak tartja azt, hogy a kárpátaljai magyar turisztikai élet terepjeit megjelenítsük más határon túli rendezvényeken. Ezért a magyar kormánynak a segítségével, Grezsa István miniszteri biztos úrnak a segítségével sikerült újra részt vennünk a budapesti utazás kiállításon. Több határon túli magyar turisztikai fesztiválon részt vettünk, illetve Ukrajnán belül is próbáltunk minél több olyan rendezvényen részt venni, ahol megismertethetjük egész évben Kárpátalját a hozzánk érkező, vagy a hozzánk vágyó turistánkkal. Fontos szerepe van a turisztikai tanácsnak abban, hogy megpróbáljuk a bizalmat visszaültetni az embereknek a fülébe, hisz akkor, hogyha a sajtóban csak azt a rossz híreket hallják, amelyeket ugye Kelet-Ukrajna irányából sugároz a média, akkor természetszerűen nem fognak idejönni Kárpátaljára turisták, ezért mi próbáljuk tudatosítani az emberekben, hogy ez a kelet-ukrajnai konfliktus, ez csak Kelet-Ukrajnában, egész Ukrajna területén béke van, a turisták biztonságban vannak, és azok a turisták, akik eljönnek hozzánk, ellátogatnak hozzánk Kárpátaljára, legyen az magyarországi vagy ukrajnai turisták, azok jól érzik magukat. Egyre több olyan kárpátaljai turisztikai rendezvény van, ahol attrakciókat tudnak gyakorlatilag a hozzánk látogatók megtekinteni, főleg ugye a gasztronómia terén. A gasztronómia terén több olyan fesztivál is van, ez a Kárpátaljai 10 Gasztrofesztiválon, belül egész Kárpátalja vidékén itt lefedve meg tudtuk mutatni azt, hogy milyen vendégszerető a kárpátaljai magyarság, illetve milyen összefogással tudják várni a hozzánk érkező turistákat. A Kárpátaljai Magyar Turisztikai Tanács a 2020-as évben is meg kívánja szervezni azokat a programokat, amelyek a 19-es évben megszerveztünk, illetve próbálnánk új rendezvényeket szervezni. Az egyik ilyen új rendezvényünk, amit meg fogunk szervezni, ez a Beregszászi utazás kiállítás. Megpróbáljuk elhozni azokat az utazási irodáknak a tulajdonosait, képviselőit, amelyek Kárpátalja-Ukrajna irányába potenciálisan szervezhetnek utakat, és bemutatjuk nekik azt, hogy Kárpátalja milyen kincsekkel bír. A Kárpátalja Magyar Turisztikai Tanács a 19-es évben úgy gondolom, hogy hatalmas munkát végzett azok mellett, a fesztiválok mellett, illetve azok mellett a rendezvények mellett, amelyeken részt vettünk, szakmai munkát is próbáltunk véghez vinni, ezért a Kárpátaljai Magyar Gasztrokalauzt kiadjuk ukrán nyelven, illetve megjelentetünk egy utazási kiadványt, vagyis egy útikönyvet, amely egész Kárpátalját bemutatja. A szakemberénk egész év során ezen a két kiadványon dolgoztak. Reméljük, hogy ugyanúgy, mint ahogy a magyar nyelvű gasztrokiadványnak, ugyanúgy olyan sikere lesz az ukrán nyelvű gasztrokiadványnak, illetve azt a hiányt, ami az útikönyvekkel kapcsolatosan megjelent már Kárpátalján, ugye azt lefedjük ezzel az új útikönyvünkkel. A kiadványok kiadása mellett még újra megszerveztük a kárpátaljai magyar, illetve nem csak magyar, hanem kétnyelvű idegenvezetői tanfolyamunkat, amelyen több mint 20 idegenvezető kapott
oklevelet és jogot arra, hogy Kárpátalján hivatalosan tudjon idegenvezetőként dolgozni, hivatalosan megfelelő szakmai képzettséggel tudjon a rendelkezésre állni azoknak az irodáknak, azoknak a turistáknak, akik nem csak saját maguk szeretnék felszedni Kárpátalját, hanem szeretnének ahhoz egy mankót, egy segítséget is kapni. A Kárpát-Magyar Turisztikai Tanács továbbra is áll mind a Kárpát-Magyar Turisztikai Élet szereplőinek szolgálatában, illetve a hozzánk érkező turisták mindent megpróbálunk segíteni abban, hogy Kárpátalján jól érezzék magukat. A Kárpát-Magyar Turisztikai Tanács nevében kívánok mindenkinek örömökben és sikerekben gazdag, boldog új esztendőt!